Devizás előlegszámla készítése és felhasználása a Provimax számlázó programban. Készítek egy devizás előlegszámlát. Kiválasztom a vevőt, és beállítom a fizetési adatokat. Fontos, hogy a megfelelő áfakulcsot válasszam ki. Az áfakulcsnak a végszámlán szereplő tételekhez illenie kell. Egy EU-n belüli exportszámlához kérek előleget, ezért az EUEX áfakulcsot választom. Megadom az összeget, kiválasztom a pénznemet és ellenőrzöm az árfolyamot. A megjegyzésben leírom, hogy mire kértem előleget. Megnézem a nyomtatási képet. Minden rendben, kinyomtatom az előlegszámlát. Pénztár menüből behívom az előlegszámla fogadása ablakot, és a kifizetésről bevételi pénztárbizonylatot készítek. Kicsit ugrunk az időben, és elkészítjük a végszámlát. A vevő megjön a rendelt termékért, ami már megérkezett és kiadható. A rendben gombbal tovább lépek. A számlázási ablakban vevő kiválasztva, adatok beállítva, a rendelt tételek már a számlán. A tovább gombra kattintva a program figyelmeztet, ha elfelejteném, hogy a vevőnek előlegszámlája van. Felhasználom az előlegszámlát. Megnézem a számla előképét, ahol látom, hogy az előlegszámlát jóvá írja a program. Kinyomtatom a számlát. A következő példában egy átutalásos deviza előlegszámlát készítek. Majd megpróbálom felhasználni. De nem jelenik meg a kiválasztható előlegszámlák között. A program csak kifizetett előlegszámlákat ajánl fel. Nem enged kárt okozni. A pénzügy még nem könyvelte a kifizetést, vagy a pénztár nem fogadta, akkor az előlegszámla még nem használható fel. Könyvelem a kifizetést a megfelelő bankkal. Visszamegyek a számlakészítésbe. Így már kiválasztható az előlegszámla, mert ki lett fizetve. Felveszem a tételeket. Megnézem az előképet, amin szerepel a levont előleg is. Vevő kér egy PDF másolatot e-mailben, bekapcsolom, majd kinyomtatom a számlát. Megváltozott az e-mail címe, kijavítom és elküldöm az e-mailt. A PDF számlát automatikusan csatolta a program. Ha szeretne új videóinkról értesülni, akkor iratkozzon fel csatornánkra, és kövessen minket a Facebookon.